Sziasztok! Ez itt egy csatorna információs tutorial videó lesz, ahol szó lesz, hogy milyen videókat fogok készíteni, milyen felvevő programot használok, a csatorna neve és hogy miből lett a csatorna neve. Gameplay videókat és tutorial és végigjátszás videókat fogok csinálni. A gameplay videókat én azon értem, hogy megjelenik egy új játék, és tudni akarjátok, hogy az milyen, és akkor én erről csinálok egy gameplay videót. Tutorial videók. Tutorial videókon én azt értem, hogy például megmutatom nektek videóból, hogy hogy kell booktop szervert csinálni például. Végigjátszás. Van például a Grand Theft Auto San Andreas, amit sokan szeretnek végigjátszani, mivel az egy nagyon élvezetes, nagyon jó küldetések vannak abban a játékban, és azt akarják végigjátszani, és én csinálok nekik egy végigjátszást, ahol ha például egy küldetés nem megy nekik, én azt megmutatom nekik videóba, és az segítség lesz nekik. A felvevő programom a Bandicam, mivel a Fraps-szel sokat bénáztam, és nem sikerült azzal dülőrítnom. A csatorna neve abból lett, hogy a channel az angolul a csatornából jött, és az én nevemből, a Streetboy 2002-ből jött a Street. Ezáltal lett a channel Street videócsatorna. A kérdésekre válaszolni fogok kommentbe, és az is benne lesz a videóban, hogy hány like után jön a következő rész. A feliratkozókat és a megtekintéseket szeretném hogy sok legyen, és még azt, hogy magamról szeretnék egy picit mesélni arról, hogy most azt akarom mondani, hogy ez az első új normális videó, mert eddig a haverokkal csináltunk ilyen baromkodós videókat, és akkor ilyen baromkodós videókat, és akkor azokat persze nem tettük fel, csak úgy magunknak csináltuk, és akkor most ez az első olyan normális videó, amit csinálok, és akkor szeretném, ha tetszene, és szeretném, ha tetszene ez a csatorna is nektek. Az e-mailem meg lesz jelenítve a leírásban. Igen, van pár videós, akit én is nézek, persze vannak kedvenceim, például LPK1 Cubehead, aki úgymond ő volt az első videós, akit úgy normálisan tényleg követtem, azért, mert a GTA San Andreas-szel játszottam még akkor, és akkor az ő végigjátszása segített nekem küldetésekben, és már végigjátszottam persze. Igen, Pioneert nézem, Pioneer 185, varázslót magyarul, ő neki most a hardcore-ját nézem, a tipájátokat, és most elkezdte az Élet a gömbön videóit. Akkor néztem J-Devnak egy-két filmjét, tetszettek persze. Akkor nézem Mr. Knight 2-nek a hardcore-ját, arra a csatornára szokott Csacsax is feltölteni videót, a Skyfall videóit is nézem, mivel most a Mester MC-n én Skyfall-oszok, legtöbbet a Mester MC-n játszom, és esetleg olyanokat is mondhatok, hogy melyik szerverre menjünk, értitek, hogy mit tudom én, van a Mester MC, és akkor akarjátok, mit tudom én, a várjátékot, vagy éhezők viadalás részt, és akkor kommenteljetek, és onnan várom a kérdéseket, és válaszolni fogok én is kommentbe. Sziasztok!